Sziasztok! Kis Tamara vagyok, a magyarországi Lycosnak a branch menedzsere, és egy új sales manager kollégát keresünk a budapesti irodánkba. A Lycos egy családi cég, több mint 20 éve vagyunk már a magyarországi piacon. Nem csak prémium rendszerekre, de az ügyfelekkel való kapcsolattartásra is büszkék vagyunk. Ezt a pozíciót szeretnénk tovább erősíteni, és ehhez keresünk egy új, energikus és céltudatos kollégát, aki rendelkezik szélszes tapasztalatokkal és építőipari ismeretekkel. Központunk Csehországban van, ezért az angol vagy szlovák, esetleg cseh nyelvtudás elengedhetetlen. Te vagy számunkra a tökéletes jelölt, ha szeretsz kapcsolatot építeni az ügyfelekkel, szívesen vennél részt egy új marketing terv kidolgozásában és megvalósításában, önállóan és csapatban is képes vagy együtt dolgozni, és fontos számodra a minőség, ezért a részletekre is odafigyelsz. Hogyha magadra ismertél, és úgy gondolod, hogy te vagy a megfelelő jelölt, akkor ne habozz, várjuk a jelentkezésedet.